nagyon morcos Subi Swifter. A jobb oldali vált, nehogy balra kanyarodjon. Aki pedig szeretne nagyon finom kürtös kalácsot pancolgatni, akkor fáradjon át a másik parkolóba, ahol van a nyilvántétel, ahol gyülekednek a szervészek, Opelok, hiszen Opel találkozó is van. Szóljál rajtól! Nagyon finom kürtös kalácsokat többfajta ízesítéssel, de azt mondta nekünk a néni, hogy majd hoznak át ide is egy pár kosárral. 2 literes, turbós, Fiat Coupé versus turbo diesel Seat Ibiza. De miért középen megy? Nem szélén. Vali? Ha? Gabikám, ott a gépátvételnél. Ennél kürtös kalácsot? Pattanj be a kettes kóba. Azt mondta néni, ott a gépátvételnél van a kürtös kalács. De majd hoznak át ide hozzánk, ha minden igaz. Te kürtös kalácsért tessék megnézni, vagy megkóstolni a... Nem kolbice, kolbász. A kolbász többfajta ízesítésben, nagyon jó pofa. És egyéb tészta különlegességek 15-4. a büfé kocsiban. 147-ben. Was machen du? Scheisse. Másik meg 14-95-5, 165-50.